Lényegében az összes népszerű földközi tengeri országban terrorveszély van egy friss kutatás szerint. Bár azokon a helyeken, ahol már volt merénylet, kedvezményeket adnak, a turisták bizalmatlanok. A muszlim országokat kerülik, és Görögországba sem szívesen mennek. Az okoknak Susánszky Bence járt utána. Videófelvételek a közkedvet üdülőhelyeken történt terrortámadásokról. A helyszín minden esetben turistákkal teli tengerpart közeli vagy városközponti csomópont, fényes nappal. A térképen pirossal jelöltük azokat a helyeket, ahol valóban merénylet is történt az utóbbi 3 évben. Ha a fenyegetett országokat jelölnénk, szinte az egész piros lenne. A merényletek pontos helyét sosem jelentették be előre a terroristák, de az adott országokat mindig figyelmeztették, támadni fognak. Ezt nevezik a szakemberek desztináció elleni fenyegetésnek. A biztonságtechnikai szakértők szerint azonban ez nem jelenti azt, hogy valóban terrorcselekmény történik az adott országokban. Emiatt viszont a nyaralni vágyók nehéz helyzetben vannak az utazási irodák szövetsége szerint. Általában ugye az a kérdés, hogy szabad-e ugye muszlim országba utazni jelen pillanatban. Ezt szokták feltenni, ezt a kérdést. Miért a válasz? Hát erre azt mondjuk el, hogy gyakorlatilag terrorfenyegetettség bárhol előfordulhat manapság a világon. Ha valóban bekövetkezik a merénylet, mint legutóbb Tunéziában, az egy időre mindenképpen elriasztja a turistákat. Hiába mondják, akik azóta kinnyaraltak, hogy biztonságban érezték magukat. A visszatérő utasoktól nagyon pozitív visszajelzéseket kapunk. Tehát akár Tunéziából például többen azt mondták, hogy biztonságban érezték magukat. Igaz, hogy a kirándulások rendőri kísérlete voltak biztosítva, de gyakorlatilag ez egy nagyobb biztonsági érzést jelentett számukra. Azok az országok, ahol nagy a fenyegetettség és az idegenforgalom fontos tétel a költségvetésben, a kormányok rengeteg kedvezményt adnak az utazás szervezőknek, ezáltal az utak jóval olcsóbbak lesznek. Ez pedig a magyar utasoknál legalábbis legyőzi a félelmet a szállás.hu szakértője szerint. Egy-két fős utazásoknál egyértelműen látszik, hogy a döntő szempont az a zár, és hajlandók esetleg félretenni azokat a kockázatokat, amelyek esetleg egy ilyen utazással járhatnak. Görögország, mint utazási célpont, speciális helyzetben van. Ott nem a terrorveszély, hanem az ország bizonytalan gazdasági helyzete a probléma. Az odautazóknak azt tanácsolják, vigyenek magukkal sok készpénzt, de ezt lehetőség szerint tartsák titokban. Susánszky Bence, 724.